Nos tehát, itt vagyunk Götzendorfba, majd elmondom, hogy miért. Tehát mondjuk a címből is kiderülhetett. Na majd a címre is reagálok. Közben pedig kimegy a szerelvényünk, ami megy ugye dupla egység. Bratislava Petržalka állomásra. Tök durva, hogy Bécstől Petržalka nincs egy óra. Jó, mondjuk 1 perc hiány. Miért nem tudok beszélni? Szóval 59 perc. Szóval mielőtt beírjátok a komment szekcióba, mert biztos, hogy lesz, aki beírja, már ismerem az egész metódust, hogy félrevezető a cím. Egyébként nem, mert ami a címben van, arról fogunk beszélni, és azt fogom nektek megmutatni. Illetve nem azt, inkább azt fogom megmutatni, hogy miért nem itt épül ki a lehetőség. De igen, nincs beletéve, hogy Magyarország, Budapest, meg még egy GPS koordináta rendszer, vagy adatbázis, szóval, hogy amikor így hiányoljátok a címből, hogy tulajdonképpen mindent írjak bele, hogy ez hol történik, az egyrészt nem hazudok nektek, tudatos. Tehát, hogy nyilvánvalóan tudatos az, hogy nincs beleírva a címbe, hogy ez nem Magyarország. Azt is elmondom, hogy miért, mert akkor hát jóval kevesebben kattintanátok erre a videóra, ami nekem mindig nagy fájdalom, és picit rá kell vegyelek titeket ezekkel a címekkel, amik nem, még egyszer mondom, nem hazugság, tehát valami érkezni fog, vagy menni, áthaladni legalábbis. Szóval nem hazugság, mert erről lesz szó, tényleg nem tudok ma beszélni, hallod? Komolyan mondom, rosszat tesz nekem ez az antibiotikumos kúra, de egyszerűen rossz azt látni, hogy elmegyek a Lajos-Mizselyre 52-ére, és azt megnézitek 13 000-en, és aztán elmegyünk egy pozsonyi mozdonyparádéra, vagy valami külföldi videó van, ami szerintem sokkal érdekesebb, mint a Lajos-Mizsely 52-ére, és azt meg megnézitek 7000-en, úgyhogy igen, egy picit tudatosan próbálom irányítgatni, hogy ide jöjjetek, és remélem kitartotok ebben a videóban is, mert tényleg érdekes dolgokat fogunk megnézni itt Götzendorfba, most megvárjuk, hogy mi halad itt át. Ugye arra Bécs Hauptbahnhof, másik irányba pedig ugye, hát ugye még elágazik, tehát Bruck an der Leitha, illetve Pándorf, valamint ugye mehetünk Hegyeshalom, valamint Pozsony, Petržalka fele, tulajdonképpen tovább is, hogyha nagyon akarunk, csak nincsen menetrend szerinti járat. Hú, ilyen lesz az a videó, hogy nem fog tudni beszélni? De közben egyébként egy talent jön. Miközben a másik irányból is jön egy borzasztó izgalmas talent. Addig azért azt tudjuk be, hogy Götzendorf egy elágazó állomás. És azért jöttünk ma ide, mert nem itt fog kialakulni. Közben egyébként, ha jól látom, akkor helytelenbe. Igen, jól látom. Szóval, nem itt fog létrejönni a reptéri vasút, amit az Ihón is láthattok meg, mert megjelent ugye a cikk, hogy valójában hosszú évek után megépülhet az az összeköttetés, ami Budapestet tulajdonképpen Bécs érintése, tehát a Hauptbahnhof érintése nélkül összeköti a bécsi repülőtérrel. Jelenleg ugye úgy tudtok a bécsi repülőtérre kimenni, hogy elmentek a Hauptbahnhofra, és onnan átszálltok valamire, és kimentek a bécsi reptérre. Na most ez Bruck an der Leitha érintése után közvetlenül lehetőséget nyújt majd arra, hogy a bécsi repülőtérre menjetek, ezzel időt és pénzt is fogtok tudni spórolni, hiszen most azért ezzel a körutazással jó pár euró pluszba lesztek, közben még egyébként a Petržalkáról érkező Ventust is meg fogjuk tekinteni. Csatolt egység, akkor Ventusokat. Jó, akkor ezért küldte helytelenbe, mert ez a talent, ha jól nézem, igen, akkor ez itt megállt, és akkor így kikerülte ugye a helyes vágányon a Ventus. Na most a lényeg, hogy ezt egy teljesen új útvonalon, Sarasdorf érintése után fog elválni ettől a vonaltól, ami innen körülbelül egy 5-6 kilométerre van, Bruck után szerintem szintén, tehát egy ilyen köztes út környékén, de ezt majd ide most akkor bevágom nektek, hogy lássátok a térképen, hogy is nézne ez majd ki.
És a lényeg, hogy itt van Götzendorf, erre akarok végre kiukadni, amiben itt van egy kiágazás Fischerment fele, és utána lehetne a bécsi reptér irányába haladni. Ez egy mára már hát létező, de nem használt vasútvonal. Ott egyébként, ha megnézitek, akkor a 4-es, tehát jelzés, hogy 40 km/h volt utoljára járható ez a vonal. Ez az irány Fischerment fele megy, és mi majd a Mannersdorfi irányt fogjuk megnézni, mert az bement egészen Götzendorf központjáig, illetve hát azon keresztül haladt, és ott folytatjuk a vonalról az érdekességeket. És igen, mielőtt megjegyeznétek, valóban, tehát most jelenleg rossz irányból van a kiágazás, de hát ugye szerintem mégiscsak olcsóbb egy meglévő vonalra egy deltát kiépíteni, és Bruck an der Leitha felől bekötni a vonalat, és erre kivezetni a reptéri vasutat, mint egy teljesen új vonalat építeni Sarasdorf felől. Szóval nem igazán értem. Na és akkor beljebb is jöttünk, és a másik irányt nézzük most, tehát jó, akkor egy kicsit megpróbálok titeket összeszedni így térképügyileg, jó? Tehát, mert abban nagyon rossz vagyok, hogy térképeket vágjak be, ezt tudom, mindig írjátok, továbbra sem lesz, mert fingom nincs, hogy lehet. Azon kívül, hogy a Google térképet tök szarul bevágom, jobb, hogyha inkább helyre igazítalak titeket itt helyben. Hegyeshalom arra található, valamint Pándorf, hogyha az jobb, vagy Bruck an der Leitha. Erre található Mannersdorf, ahonnan a vonal kiindul. Mannersdorfból behalad ez a vonal Götzendorfba egy ilyen kis ívben. Götzendorf állomás ott van. Mint láttátok az előbb, Götzendorfból Fischerment irányába ugye irányt kellett váltani, és így lehet haladni Fischerment irányába. És mivel láthatjátok, egyébként itt nagyjából egy 5 kilométeres szakaszról beszélünk Götzendorf és Mannersdorf között, láthatjátok, hogy a sínkorona elég erősen koptatva van, nagyon király, ma majdnem csúnyát mondtam, nagyon király betonaljas a pálya, tehát azért itt nem fogunk sétálgatni, mert itt jöhet tehervonat, ugyanis itt van teherforgalom, csak a személyforgalom szűnt meg. Legjobb tudomásom szerint az 1980-as évek elején szűnt meg itt a teherforgalom, de azóta is használják a vonalat teherforgalom szempontjából. Most is benne állt egy dízel, úgyhogy még akár lehet, hogy lesz is valami kis zsizsgés itt. Mint mondottam, itt nem fogunk sétálgatni, mert ez élet meg a veszély, úgyhogy átmegyünk a túloldalra, és bemegyünk Götzendorf belterébe, úgymond. Ja igen, ugye itt Bruck an der Leitha-nál ugye mindenben is ott van a Bruck an der, de mindegy, meg a Leitha folyó. Trautmannsdorf az a falu, ahol van vasúti megállóhely, és pont előtte fog kiágazni a reptéri vasút, nem a reptér, a reptéri vasút. És itt fogunk megérkezni Götzendorfba. Mindjárt megmutatom nektek a táblát, valamint ott a 20-as jelző, amit most nem mutatok meg, de remélem elhiszitek nekem, hogy nem hazudok. És volt itt egy megálló. Most ennek nem tudom, hogy van-e bármilyen nyoma itt Götzendorfba, de ezen a vonalon volt, ami sokkal jobban érintette a falut, mint ugye a mostani. Hát itt sétálok, mint a hülye, már nem tudom mióta, a 10 napon a vasúttól. Tehát itt azért baromira nincs jó helyen a Götzendorfi állomás. Ugye Götzendorf an der Leitha, a Leitha folyó, ugye, hogy a Götzendorf a Leitha mellett, vagy valami ilyesmi. Ez Ausztriában eléggé népszerű, hogy vannak ugyanolyan települések, és akkor ugye azzal különbözteti meg, hogy a nem tudom mi mellett is. Bruck an der Leitha, vagy Bruck an der Mur, tehát hogy rengeteg ilyen van, csak hogy egy példát hozzak, azért mondtam. No, itt közben haladunk, most már tényleg benn vagyunk a faluba, nagyon szépen karban van tartva, illetve rendben van ez a vonal. Ugye most, hogy értsétek, ez a szakasz, így a reptér kiszolgálásában semmilyen funkciót nem láthatna el, hiszen most pont ellenkező irányba haladunk, tehát ez a Götzendorf-Mannersdorf szakasz, Götzendorfnak a másik irányba, amit mutattam nektek, azt a kiágazást, azt kéne felhúzni, és esetleg bekötni ugye egy deltával, mert most jelenleg irányváltás nélkül Bécs irányából járható lehetne, hiszen nem létezik, nincs delta, de hogyha kialakítanák a deltát, akkor
akkor járható lehetne Bruck-an-der-Leitától, tehát Hegyeshalom, illetve Budapest felől, és ezért nem is értem, hogy miért nem ennek a vonalnak a másik szakaszát akarják felhúzni és bekötni, ami már egy létező vonal, és igazából én azt gondolom, hogy olcsóbb egy már meglévő vonalat, még hogyha 1000 éve nem is használják feltétlenül személyszállításra, de egy meglévő vonalat felhúzni, engedélyeztetni, stb. Na, tényleg nem tudok ma beszélni. Komolyan rosszat tesz nekem ez a Lime-kor. Pedig nézzétek meg, nem tudom, aki live-ban volt, az láthatta, hogy milyen csúnya volt, de enyhül már a Lime Foltnak az erőssége, úgyhogy egyre jobban vagyok ilyen szempontból. Hát nagyon király lenne, ha jönne valami, tehát nyilván erre. Mondjuk szerintem az a dízelgép, ami benne állt, azt tudja, hogy ki fog ide jönni, de a bácsi annyira nyugalmas volt, hogy szerintem nem mostanában. Ugye érdekes, ha belegondoltok, Hegyeshalomtól elhagyjátok az országot, ott van Bruck-an-der-Leita, jó, ott van Pándorf, bocsánat, ahonnan kiágazik a petrazsalkai vonal, az megvan. Akkor utána igazatok van, ott van Pándorf-Ort, amiből tulajdonképpen nem ágazik ki, mert az Bruckból ágazik ki, ugye Neusiedl, és akkor Neusiedlnél ugye ketté ágazik a vonal, de hogy a úgymond elveszett vonalak kapcsán ott van Bruck után a kiágazott valamikori hévvonal, ami Petronell, azt hiszem Petronell állomásba ágazott be, ami a fenti Hainburg an der Donaui vonalba, illetve onnan még tovább megy egyet, azt hiszem Wolfstall a vége, az régen egyébként szintén szlovák kapcsolat volt. Hogy az is megszűnt, akkor itt van a Götzendorfi, ami szintén személyszállítás tekintetében megszűnt, valamint ott van Gramat-Neusiedlbe a kiágazó vonal, ami mondjuk létezik, villamosított, és ha jól tudom, akkor csak tele... Miért nem tudok ma beszélni? Elengedjük a biciklist. Miért nem tudok ma beszélni? Halló? Miért nem tudok beszélni, ezt nem tudom. A lényeg, hogy Gramat-Neusiedl, igen, villamosított, és szerintem csak talentek járnak rajta, legalábbis, ha jól tudom. Ez ma tényleg egy ilyen videó lett. Komolyan, lehet innom kéne, nem tudom. Lehet akkor jobban járnék, vagy én nem tudom. Na, itt bemegyünk, mert ha jól látom, akkor egyrészt nincs más megoldás, másrészt nem jön semmi. Reméljük. No igen, itt van egy váltó, de mint látjátok, ez nem a kitérőbe van állítva jelenleg, hanem az átmenő fővágányra. És itt egy ilyen, hát ilyen silószerű történetet vélek felfedezni, és innentől, ahogy látom, nem csak a váltónál, de csak a váltónál, hát ott mondjuk megszokott, hogy ott talpfás, csak azt néztem, hogy továbbiakban is talpfás, de nem. Itt visszatér a betonaj. Itt van egy kitérő, de nézzük csak. Igen, egyértelműen látszik, hogy az átmenő fővágány van használva sűrűn, de azt sem lehet mondani, hogy a kitérő nincs. Abszolút látszik a sínkoronán, hogy ez is folyamatosan koptatva van. Úgyhogy mind a kettő van. Ott egy siklasztósarú. Azt nem tudom, hogy motoros-e. Nem megyek bele ilyen szakdolgokba. De az is biztos, hogy itt jóval régebbi betonaljakat vélhetünk felfedezni, mint eddig. És szerintem ez volt a régi Götzendorfi megállási pont. Én azt gondolom, hogy igen. De az a baj, hogy kilométer vagy szelvénykövet kéne néznünk, és akkor meg is mondom nektek, mert szelvényszám alapján van nekem erre információm. Mindjárt keresünk egy szelvénykövet. No, ahol a galambok ülnek, onnan irányították, és itt töltötték meg a tehervagonokat. Ez tök jól kivehető. De nagy, ilyet én például nem is láttam még. Ez rohadt nagy. Ma már csak galambok használják. No, hát közben elhagytuk már a kitérős területet. Én azt gondolom, hogy ott volt valamikor a személyforgalmi megálló is. Az egyébként egy eléggé jó helyen helyezkedő, Götzendorf tekintetében jó helyen levő megállási pont is lehetett annak idején, amikor személyforgalom volt. A vonalon továbbra is azt lehet felfedezni, hogy abszolút elég sűrűn lehet rajta forgalom.
Tehát itt napi szintű vonatközlekedésre lehet szemügyet vetni. 40 km/h továbbra is az engedélyezett sebesség, bár volt itt az előbb szintén egy 20-as lassú, de az csak egy íz tekintetében. Itt pedig egy kis áteresz vagy híd, egy kis patak folyik, közben azért kapunk egy kis csalánt, de az nem baj, ezt már megszoktuk. Hát nagyjából ilyen a jelenlegi Götzendorf és Mannersdorf közötti vasút, teljes mértékben járható, fenntartott tehervonat bármikor jöhet, és ha jön, akkor természetesen fel is veszem. Most elszaladok a Hoferbe, és reméljük, hogy nem addig fog jönni valami érdekesség, bocsánat. Ha arra tekintünk, akkor egy ilyen 4 és 5 kilométeren belül Mannersdorf, azaz a vonal végén találnánk magunkat. Amúgy mennyire kell pekhesnek lenni, de sokszor szerencsém van, hogy addig, ameddig benn vagyok a Hoferbe 2 darab pogácsáért, mert tényleg csak annyit vettem, és 5 perc alatt kijöttem, ketten álltak előttem mondjuk, addig megy el egy tehervonat, amit már baromira nem láthattok. No, most pedig már a másik oldalon vagyunk, tehát ez már nem a Götzendorf-Mannersdorf, hanem ez a Götzendorf-Fischamend. Itt megy ugye az országút, és nagyon rövid időn belül, ahogy ugye mutattam nektek a videó elején, elhagyja Götzendorfot. Egy picit úgy tűnik, mint a Hegyeshalom irányába, de rögtön vesz egy ívet, és lejön a fővonalról, és itt lesz egy útátjárója is, mely fénysorompóval fedezett. Úgyhogy azért is mondom, hogy én igazából azért furcsálottam, amikor megláttam az Ihón a reptéri vasútnak a tervét, hogy miért nem ezen a vonalon. Szóval, hogy annyira adná magát ez a vonal, hogy tulajdonképpen alkalmas lenne a reptéri vonalnak. Megvan, végig ugye ezek szerint akkor megvan az engedély a vasútnak, tehát meg is van a pálya, fizikailag is, használják is, tehát igazából nem is értem, hogy miért kell egy teljesen új vonalat építeni, és tulajdonképpen ha megnézitek a terveket az Ihón, akkor az azt mutatja, hogy a két vonal alig különbözik el egymástól, párhuzamosan halad tulajdonképpen, úgyhogy számomra érthetetlen, tényleg érthetetlen, hogy miért nem ezt a vonalat vetik be. Most viszont bele fogok húzni, mert nekem meg utána jön a vonatom. És elpöcsöltem az időt, én nagyon szomorú lettem, amikor láttam, hogy a tehervonat pont akkor halad el, amikor a Hoferbe vagyok, de igazából annyiszor szokott giga nagy szerencsém lenni, hogy ilyenkor én próbálom ezt úgy értékelni, hogy valahogy az egyensúly megmaradt. Vagy nem is tudom. Még így is azért többségében nekem van hatalmas nagy szerencsém. Aha, viszont azt nem tudtam, és erről egyébként össze-vissza olvastam információt, hogy ezt idáig meg odáig használták, de úgy látom, hogy a Fischamendi rész az nincsen használva, hiszen itt rögtön egy vörös tárcsát vélek felfedezni, de ezt mindjárt mutatom nektek. Na igen, ez itt már kicsit más kategória, itt már nagyon lehet látni, hogy ezt nem használják. Mondom össze-vissza, tehát olvastam, hogy a 80-as években még jó ideig használták ezt szintén tehervonati szempontból. Ugye közben egy felszálló repülőgép, hiszen azért Svehát nincs úgy nagyon messze egy légvonalba arra. De hát akkor idáig járható a pálya, tehát Mannersdorf és Götzendorf között van kiszolgálás, és itt a vége kuka. Egyébként, hogyha visszanézünk, akkor a fényjelzőt láthatjuk, ami vörösen izzik, tehát az ott megvan, de meg ott van egy sorompó, ami le van zárva erre a területre, és egy ideig ugye a delej ki van húzva, de ide nem is nagyon jön ki, valóban lehet látni semmi sem. Ami még azért érdekes, hogy ez egy manuálisan működtethető sorompó, amit így azért állomástól relatíve távol ritkán szoktunk látni egy országút kereszteződésében. Hát nem is használják így sem, mint látjátok, tehát ott a vörös tárcsa.
No, Götzendorfi retro inga. Néha még 40-20-as is bejön ebbe a fordulóba, de leginkább az alpesi porszívó lát elit szolgálatot. Mindig mozdonnyal hegyes fele, vezérlővel Bécs fele. No, itt Zundorfban van még ugyanolyan siló, és ugyanúgy ott töltötték meg. Itt nagyon régen, még én emlékszem rá, egy iparvágány volt, illetve nem iparvágány, egy rakodóvágány volt. Azt a felújítással szedték ki az állomásból. Ugye megmutattam volna nektek, hogy hol lesz a kiágazása ott Sarasdorf környékén, de olyan teli volt a vonat, hogy akkor nem tudtam odaférni az ablakhoz konkrétan, szóval sorry, az most kimaradt. Innen már csak Nickelsdorf, aztán Hegyeshalom, és hát a Eurocity-vel fogunk menni. Abban régebben be volt sorozva mindig egy ÖBB-s kocsi, ha be lesz sorozva, akkor azon utazunk tovább, ha nem, akkor meg valami máson.